Sziasztok! Ez itt a legnagyobb különbségek csatornája. Heti 2 alkalommal jelentkezem érdekes, megdöbbentő különlegességekkel a nagyvilágból. Ha most jártok itt először, ne felejtsetek el feliratkozni. Dohányzás, alkoholfogyasztás, elhízás az emberi szervezet következetes pusztításának atombiztos, egyben legelterjedtebb módja. Remélem, ennek a videónak a végére mindenki kicsit átgondolja, merre tart az életben, és kellően odafigyel az egészségére. Első téma az alkoholfogyasztás. Szerintetek Magyarország előkelő helyen áll? Írjátok meg kommentben, hogy szerintetek dobogós helyre isszuk-e fel magunkat. Abban mindenki egyetért, hogy nem okos dolog túl sok alkoholt inni. Csak abban térnek el a vélemények, hogy pontosan mennyi is az a túl sok. A világ alkohol térképét a Világegészségügyi Szervezete készítette el. A dobogó első helyén álló Fehér Oroszország éves 17,32 liter átlagos fogyasztása nem mondható egészségesnek, főleg, hogy ebből 8,16 liter pálinka. A második Litvánia, aztán jönnek a csehek és a horvátok, majd meglepetésre Ausztria, Portugália és Franciaország. Ezekben az országokban egy év alatt több mint 12,5 liter tiszta szesz fogyaszt el egy 15 év feletti ember. Ez pedig átszámítva 800 üveg 3%-os sört, vagy másképp 100 liter 12,5%-os bort jelent. Bármilyen meglepő is, mi csak a 10. helyre tudtuk felinni magunkat a 11,5 literni fogyasztással, ami körülbelül egyenlő arányban oszlik el a sör, bor, pálinka szent háromságban. Na jó, egy kicsit több sört iszunk azért. Nem találjátok ki, kik esznek a világon a legtöbbet. A végére kiderül, ígérem. Egy átlagos férfinak egyébként 2500 kilokalóriára lenne szüksége naponta, míg egy átlagos nőnek 2000 kilokalóriára. Nyilván mondanunk sem kell, hogy a gyakorlat a nyugati ország túlnyomó többségénél ezt az értéket bőven meghaladja. Az azonban elég meglepő, hogy a kalóriafogyasztási lista élén Ausztria áll 3769 elfogyasztott kilokalóriával naponta, és a sor az Egyesült Államokkal, Törökországgal és Belgiummal folytatódik. Magyarország is előkelő helyen áll, a férfiak 40%-a és a nők 30%-a számít a felmérések szerint túlsúlyosnak. Rengeteg műsor, újságcikk, étkezési tanácsadó foglalkozik és készített már remek anyagokat arról, mit, mikor és mennyit érdemes enni, ha szeretnénk fittek lenni, hosszan élni, egészségben és jó kedéllyel. Végezetül nézzük a dohányzást. Biztos hallottátok már azt a mondást dohányosoktól, hogy valamiben meg kell halni. Ami engem illet, én 120 évesen a szeretett családom körében, boldogan és jó kedéllyel, nem a kórházban, vért köhögve, fuldokolva, elviselhetetlen csontfájdalmak között, epilepsziás rohamokkal a tüdőráktól. Magyarországon évente mintegy 10 000 új megbetegedést tartanak nyilván, és 8 000-en halnak bele a betegségbe. Sokkoló tény, hogy ezekkel az adatokkal Magyarország világelső a tüdőrák terén. A legmagasabb a dohányzók aránya Görögországban 32% és Bulgáriában 29%. Akkor foglaljuk össze és nézzük a legjobban önpusztító országot. Magyarországon átlagban 1774 szál cigit szível mindenki évente, ami napi 5 szálat jelent, és elhízásban vezetünk, így a világon a 6. helyre soroltak bennünket, mint önpusztító nemzetet. Oroszország fejenként évi 13,7 liter és 2690 szál cigaretta. Ennyi jut mindenkire évente. A szlovákok 27,4%-a elhízott. De a bajnokok a csehek lettek. Összehasonlítva alkoholfogyasztásban az 5-ek, a 11. helyen szerepelnek a dohányzás tekintetében, és a lakosság 29%-a van elhízva. Most nézzük a legegészségesebb országokat. Hollandiában a születéskor várható átlagos élettartam közel 81 év. Csak minden 10. nő túlsúlyos, a 8. legegészségesebb ország.
Svájc a világ összes többi országánál több pénzt fektet az egészségügybe, az oktatásba, ennek és a kristálytiszta levegőnek köszönhetően az apró alpesi országban, a nyugati féltekén itt élnek a legegészségesebb emberek. Ausztráliában a 2012-es adatok alapján a születéskor várható átlagéletkor 81-90 év. A Szigetországban élők egészsége köszönhető többek között a klímának, a nagymértékű halfogyasztásnak, valamint a stresszmentes életnek. Olaszországban nagy hagyománya van a minőségi boroknak, a friss zöldségek, gyümölcsök, valamint az olívaolaj fogyasztásának. Az olaszok egészségének titka az étrend mellett vélhetően a családcentrikusság. És akkor következzék a legegészségesebb ország. Talán meglepő, de a lista első helyén Szingapúr végzett. Az ázsiai ország lakói nem csupán egészségesek, de nemzetközi felmérések szerint Szingapúr a legkevésbé korrupt ország, valamint itt követik el a legkevesebb bűntényt a világon. Az utca annyira tiszta, hogy konkrétan enni lehet róla. Ügyelnek rá, hogy ez így is maradjon. Az építkezéseken használt teherautókat például lemossák, miután végeztek a feladatukkal. A tetejüket letakarják. Dohányozni általában lehet az utcán, de ha valaki eldobja a cigicsikket az utcán, szintén súlyos büntetés jár érte. A közvécék mindenhol ingyenesek és makulátlanok. A csapvíz iható bárhol. Szingapúrban nincs rágógumi. Ez érthető is, ha a tiszta utcákból indulunk ki. Tilos árusítani. A pontosság szent dolog. Arra is ügyelnek, hogy ha netalántán önhibájukból késnének valahonnan, azonnal a másik tudtára adják. A pontosság nem csak az emberekre igaz, hanem a járművekre is. Szingapúr zöld, tele van fákkal, sőt még dzsungelt is találunk a város közepén. Évente van egy nap, amelyet fák ültetésének szentelnek, és ilyenkor az emberek fákat ültetnek. A közbiztonság nagyon jó, ami nem csoda, hisz rablásért, kábítószerkereskedelemért, esetenként birtoklásért és gyilkosságért is halálbüntetés jár. Így a legnagyobb különbség Oroszország és Szingapúr között van. Ezzel elérkeztünk mai legnagyobb különbségek videó végére, remélem tetszett. Ha igen, nyomj egy lájkot, és ha még nem tetted meg, iratkozz fel. Várlak benneteket a következő adásban. Sziasztok!